Sziasztok! Itt a Laza Rádió applikációnak a szerkesztője. Ebből a kis videóval meg szeretném mutatni, hogy minden működik. Bekapcsolom. És hamarosan és akkor mutatom, van rajta chat oldal, külön feljön, bele lehet írni a nevet, jelszót, aki a lazaradio.uv. vagy mindegy, lazaradio.hu-ra regisztrált, a chat oldalra, az itt be tud lépni. Jó, és akkor visszalépünk, megnyomjuk a live Lazarádiót, és akkor visszatesz a fő oldalra, és akkor oda van írva tovább a hallgatási klik csatornákra. Megnyomjuk a mulatost, bejön az is, és akkor ott is megnyomjuk a play-t, és az is hamarosan be fog tölteni, és itt is szólni fog a zene. Visszalépek egyet, megnyomom a vonal csatornát, betölt, megnyomom a play-t, és itt is be fog tölteni, és itt is szólni fog a zene. És már szól is a szám. Ennyi. Lekapcsolom, visszalépek, megnyomom a Bermudát, átlép egy másik oldalra, be is tölti, megnyomom a play-t, és itt is hamarosan elindul. Készítben élnek, hogy nem működik a Laza Rádió applikáció, ez nem szól, visszalépek, megnyomom a House Electro csatornát, ott is elindítom a play-t, itt is elindul. Egy picit várni kell, míg csatlakozik a szerverre. Itt már csatlakozott, kicsit szól is. Ezt akartam megmutatni nektek, hogy minden csatorna szól, és minden csatorna külön oldalon van, ahogy látjátok. Ennyi. Köszönöm. Viszhal. Viszlát, Bájszláj FM és a Laza Rádió applikáció készítője voltam. Sziasztok, kellemes szép napot!